Welcome to Shokala Fireball Hungary. Kot vidite, smo turnir začeli s skupinskim ogrevanjem, nato pa se je mednarodni Fireball v Lentih lahko začel. És az iskolák fontos területnek tartják a sportot és a szabadidő hasznos eltöltését. Ezen kívül Lenti közel fekszik a határhoz, a szlovén határhoz, és nagyon jók a kapcsolataink a határ túlsó oldalán. Tehát minden ilyen lehetőségnek örülünk. V kategorijah 3. in 4. ter 5. in 6. razredov se je pomerilo več okoliških šol. Osnovna šola Rada Robiča Limbuš bo danes edina zastopala slovenske barve. Kakšna so vaša pričakovanja? Zelo težko in upamo, da bomo zmagali. Kako ste se pripravljali? Dosti tednov. Tudi oni so imeli kar nekaj težav pri razumevanju madžarskega jezika, vendar pa smo vsi vedeli, zakaj se gre. Nagyon jó ez a sportolási lehetőség. Kiváló, hogy ilyenben is összemérhetjük az erőnket. A játékot mi már ismerjük, csak más néven van Magyarországon. Az a neve, hogy pados kidobó vagy tűzharc. A játékot ismerjük, testnevelés órán játszunk. Tekme so bile zelo napete in vsi so si želeli dobrega rezultata. Nem nekünk megy szerintem a legjobban, de azért remélem nyerünk. Meg hogy kapják el a labdát. Gyorsítsanak bele! Kell a labdát. A játéknál még sose játszottunk ilyet. Még nem voltunk élőben, csak gyakoroltuk otthon. Maga a játék. Hát várjuk a játékokat és az, hogy sikeresek legyünk. Ob tekmovanju je potekalo tudi nekaj delavnic pred podelitvijo, pa še izredno zabavna VIP tekma. Po podelitvi se je odvil še tradicionalen srečelov in polni novih prijateljstev smo se vrnili proti domu. Ognjena žoga pa je že na poti v Avstrijo, od koder se vam javimo naslednjič. Auf Wiedersehen! Wo,